És egy dolog van még hátra, még nem töröltünk usert, persze ehhez is rootként kell dolgoznom. Nézzünk bele megint az LTC passzvédébe. Van ugye egy próba és egy próba egy userünk, mondjuk töröljünk le ezt a próba egy userünket. Erre a userdel parancs való. A helpje nagyon egyszerű, ugyanis nem sok opciója van. Gyakorlatilag az egyetlen gyakran használt opció az az -R, a home könyvtár eltállítása. Én most ezt nem fogom használni, egyszerűen letörlöm a usert. Ha -R-rel a home-ját nem távolítottam el, akkor gyakorlatilag ilyenkor csak annyi történik, hogy az LTC passzvédében, az LTC Shadowban kitörlődik a bejegyzés, vagy hogyha más adatbázist használunk háttérbe, akkor onnan. Tehát gyakorlatilag egy-egy sor törlődik ki. Na de nézzük meg, hogy mi történt akkor a usernek a home könyvtárával. Ugye azt itt láttuk, hogy az a per home-ban van, mint az összes többi home könyvtár. Listázzuk ki. Most az az érdekes dolog történt, hogy itt van ez a próba egy könyvtár, de ennek a tulajdonosa, meg a csoportja az ilyen nagyon furcsa lett. Ugye 1002 meg 1003, miközben a Linux iskolának Linux iskola a tulajdonosa, a próbakönyvtárnak próba tulajdonosa, itt pedig ez az 1002 szerepel. Hát ez az 1002, ez a próba egy usernek a újítja, az 1003 az pedig az ő csoportjának a gidje volt, csak hogy ez a felhasználó ez le lett törölve, és ezért most a rendszer nem tudja, hogy ki az az 1002-es felhasználó és ki az az 1003-as csoport. Ugyanis, ahogy már korábban tettem erre utalást, a fájlrendszerben nem user nevek vannak eltárolva, hanem csak újdok. Meg is lehet nézni, ha -n kapcsolót hozzáteszem az ls-hez, akkor azt írja ki, hogy milyen user ID-k és gidek vannak eltárolva az egyes fájlokhoz. Valójában ez az, ami ténylegesen bele van írva a fájlrendszerbe. A fájlrendszerben nincs beleírva az, hogy Linux iskola user. Ennek nagyon egyszerű oka van, mégpedig az, hogy Linux iskola usernek lehet 1 millió fájlja is akár, és ha 1 milliószor bele kell írni a fájlrendszerbe, hogy Linux iskola, ezt a karaktersorozatot, az egyszerűen túl hosszú. Sokkal egyszerűbb számokat eltárolni, sokkal rövidebb. Jó, tehát ezek a számok vannak valójában eltárolva a fájlrendszerbe, és amikor én az ls-t futtatom, akkor az ls valójában feloldja ezeket a számokat, és visszaadja a hozzájuk tartozó user neveket vagy csoportneveket. Csak hogy vannak olyan esetek, amikor az a feloldás már nem működik, hiszen megtalálja a fájlrendszerbe azt, hogy 1002-es user, de nem találja meg a userek között az 1002-es usert, hiszen az már közben eltávolításra került. Ez nem csak azért érdekes, mert látjuk egy kicsit, hogy hogyan működik a fájlrendszer, hanem azért is, mert ez bizonyos veszélyeket rejt magába, ugyanis ha most hozzáadok egy usert, akinek az 1002-es lesz a user ID-ja, az automatikusan tulajdonossává válik ennek a fájlnak. Hiszen a fájlrendszerben az van eltárolva, hogy az 1002-es useré, ha van egy új 1002-es user, akkor az övé. Miután jelenleg az 1001-es user a legutolsó, ezért ha hozzáadok egy új usert, akinek test lesz a neve, nem töltöm ki ezeket az adatokat, akkor ez a user az 1001-es után következő üreset, és az 1002-es user ID-t kapta meg. Most az a furcsa helyzet állt elő, hogyha kilistázom a home-ot, akkor itt van a test user a saját home könyvtárával, amit ő birtokol, csak hogy a próba egy user fájlait is úgymond megörökölte. Ezek is az ő tulajdonába kerültek. Érezhető, hogy ez egy nagyon veszélyes helyzet. Letörlök egy usert, akinek maradnak a rendszeren fájlai, hozzáadok egy új usert, és az új user tudja használni ezeket a fájlokat. Ha még a home könyvtárról van szó, akkor az egyszerű eset, mert azt általában tudom, hogy az ott van és figyelni kell rá, de hát egy usernek sok helyen lehetnek a rendszerben fájlai. Ő maga ugyan nem tud sok helyre létrehozni, de a működés során előfordulhat, hogy én adok neki fájlokat, és ha ezekről később elfeledkezem, akkor azok ilyen
tulajdonos nélküli fájlokká válnak, és könnyen megkaphatja őket egy másik user. Éppen ezért, ha letörlünk egy usert, akkor egyrészt érdemes letörölni a home könyvtárát, vagy legalább odafigyelni arra, hogy azt a user ID-t, azt a könyvtárat más ne kaphassa, meg esetleg átadni a root tulajdonába, és akkor nincs ilyen probléma. Illetve a usernek lehetnek fájlai máshol is, akkor azután is érdemes szétnézni, hogy nem maradt-e valahol a rendszerben egy fájl, amit az adott user birtokol, és ilyen tulajdonos nélküli fájlokká változnak, amit aztán meg egy újonnan hozzáadott user megkaphat véletlenül. Illetve azon is elgondolkozhatunk, hogy nem letöröljük a usert, hanem érvénytelen shell-t, érvénytelen jelszót állítunk be neki, és akkor nincs probléma ezekkel a user ID keveredésekkel. Jó, most viszont letörlöm a test usert. Persze nem T, hanem -R, hogy a home könyvtárra is letörlődjön. Ugye a test user home könyvtára eltűnt, persze a próba 1 az továbbra is ott van, hiszen az senkinek sem a home könyvtára, és visszaállt ilyen gazdátlan üzemmódra. Úgyhogy én ezt most odaadom a rootnak, mert tegyük fel, hogy ezt most valamiért nem akartam letörölni. És persze nem csak magát a könyvtárat, hanem minden alkönyvtárát rekurzívan is. És akkor így, mondjuk így, hogy biztonságba helyeztem a próba 1 régi könyvtárát.